hátra megyek. Megcsináljuk, csak kizár. Milyen? Ezt teked be róla? Miért évére? Hát nagyjából ez. Nagyjából ez. Így áll is le, jó? Így egy kicsit megkedek. Elég egy van rajta. Oké. Meg áron is gyerekek. Menj a Józsika, szedd arról a felül. Amikor töltődik, akkor ez így izél széjjel. Várjál, majd én csinálom, gyere. Oké. Tudsz beszélni a pilóta, amit mond, vagy te, amit beszélsz. Aranyatnak, majd ez egy grizzly, mert egy szőkkel azt hiszem. Már ott szőkkel, azon olyan 200-al. Hány kilós? 97. Jézus Mária, hogy De még így is karácsonyfadész vagyok. hogy viszont, ebben nem érdekel. Aranyatnak. Ide tedd a lábad, innen leneved. Ide a lábad, ide föl, úgy. És innen leneved. Ha valami gondod van, mondod, a pilóta válaszol. Húzd meg hátra. Jó, lássor egyformán feszül, úgy kell, hogy ezt a felé. Még tudod? De hát...